De hol a hiba? Hogy a nevelés tárgyban tudniillik testünk kifejlődése, státuszunkhoz szükséges tanulásink, s társaságban múlhatatlanul tudni valóink közt nincs összehangzás, súlyegyen. S hogy közönségesen sokba igenis haladtunk, s így másban egészen hátra maradtunk, mely elég ok a tökéletlenségünknek. A gimnasztikát igen későn kezdjük, s azért minden ágazatiban, mint kellene, azt jóformán soha meg sem is tanuljuk. Bajos is 30 esztendős embernek ügyetlenül a vizet verni, s abból untig inni, vagy a jégen nem sokkal igézőbb alakban jelenni meg, mint valamely lóforma állat, melyet néha a junyágy közt is látunk, midőn mellettünk ügyes mozdulatokkal a legkisebb gyerekek is a vízben vagy a jégen egymást versengve űzik. S azért, ha szüleink irántunk kötelességeiket erészben elmulaszták, tán többé soha nem is kezdünk ezen gyakorlásokhoz, ami által, akárhogy tagadjuk is, valamely csorba marad rajtunk. Mesterségbeli tanulásainkat se folytatjuk oly álhatatossággal, mint azt tenni kellene, és bizonyosan tennünk is, ha magunkat őszintén kérdeznünk, s így elhatározottan tudnunk, mihez kell fognunk. Mi igen sok oldalra daraboljuk természeti talentumainkat, s így se jó, s ügyes katonák, se oly törvénytudók és szónokok, se oly jó gazdák nem lehetünk, mint azok, kik minden idejeket s törekedésiket ezek közül csak egyre különösen fordítják. Amit végre az életben s társaságban tudni kellene, igenis messze keressük, s köztünk sokan azt gondolják, hogy öntartásunk mennél feszesebb, csafartabb, piperésebb s különösebb, annál kellemesebb s tetszetősebb. Holott az egyenes, természetes s férfiúi egyszerűség kivált a magyarban, minden bizonnyal kirekesztőleg a legnemesebb s legkedveltetőbb mód élni világát. Viseletünk s külsőnkre nézve kívántatót vagy keveset, vagy tán igenis sokat tanulunk, s azáltal becsünk egy részét megint elvesztjük. A külsőnk pedig sokkal fontosabb, mint gondolnók. Mit ér a legszebb pentelikei márvány, ha kifaragva nincs? De lehet belőle belvederi Apolló, s csak annyi, és nem több. Mert minden még tökéletesebbre való törekedés megsemmisítené a remeket. Így formán milyen nevetséges lehet földünk is, ha valami igen különöst s igen tökéletest akar mutatni, vagy abban keresi eredetiségét s magát zseninek véli, ha se nem nyíri, se nem fésüli haját, kezeit pedig, mint Newton, soha sem mossa. S így nevelés, tanulás, idomulás kell. De mind eszközöljük ezeket? Számos mestert miképp fizethetünk? Jó nevelőket mi módon tarthatunk? Minden szorgalmat mely úton fordíthatunk gyermekeink kimívelésére, hazánkat s a külföldöt hogy ismertethetjük meg velek? Hiszen mindez szörnyű sokba telik. Pénz kell tehát. De azt megint ugyan kiadja. Kell hát előmenetel a gazdaságban, kell kereskedés. De ezekről csak álmodni se lehet bizonyosság s hitel nélkül. Honunk felemelkedésének mélyebb követe hát a hitel a nevelésnél, ugye? S azért, mely hiába való beszéd, mely sokszor köztapsal kénytelenítetünk hallani. Maradjunk szabadok, ha bár szegények leszünk is. Mert akárki mit ábrándoz, csak a vagyonos nemzet szabad, s egyes személyekről Franklin azt mondja, könnyebben összerogy az üres, mint a teli zsák. Az, ki jobban bírja magát, rendszerint függetlenebb, mint az, ki néha más segedelmére kényszerül. Többet tudhat, mert élelmére nincs annyi gond, több ideje marad öntapasztalásra, gyermekeit jobban nevelheti, stb. S ha lépve megyünk előre, úgy látszik, hogy a mező virágzása, kereskedés sikere, s lakosok fényes bőre a szabadsággal mindig karöltve jár. A szegénységből ellenben elaljasodás, abból pedig végre szolgaság leend. Vagy pásztori s rablói életmód, mely farkasokhoz illő inkább, mint emberhez, ki szebb s hatalmasabb lelkek rokona.